szervezésének a volánját szeretném átadni a polgártestvéreknek hivatalosan is, akik az elmúlt 4 évben az összes Bamakón részt vettek, először mint indulók Trabanttal szelték át a sivatagot, és utána pedig az elmúlt 3 rallin pedig mentorok, szervezők és versenybíróként funkcionáltak. Az idei évtől ők szervezik a Budapest Bamakót, és talán az ő munkájuknak köszönhetően egy picit jobban szervezett lesz a verseny, ami egyébként soha nem volt arra büszke, hogy jól szervezett. Tehát ez azért egy nagy különbség köztük is a KFC között. Úgyhogy talán az elkövetkező években egy picit professzionálisabb lesz a szervezés, és tényleg kielégíti azokat az igényeket, amit egy ekkora tömeges, egy ilyen nagyrangú verseny megkövetelne. Az, hogy ők átveszik a rendezést és a szervezést, ez nem jár avval, hogy én eltűnök, és nem leszek a Bamako környékén, én továbbra is a Budapest Bamako szóvivője és média tanácsadója leszek, és minden évben ott leszek a rajtnál, a futamon, és remélem, hogy sikerül majd megállapodnom a polgártestvérekkel abban, hogy a 0-0-ás rajtszámot az elkövetkező 100 évben még használhatom. Úgyhogy én nem is szeretném szaporítani a szót, én hivatalosan át szeretném adni Polgár Andrásnak a Budapest Bamako szervezői volánját, és nagyon sok sikert szeretnék kívánni a szervező munkához. Nem lesz könnyű feladatotok. És most átadnám a szót Polgár Andrásnak. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm mind a bevezető pár szót, illetve a kormányt. Én ezzel a volánt vettem át, és nem a kormányt. Köszönöm. Szóval először is azt kell elmondjam, hogy mi az, amit nem fogunk változtatni. Nagyon sokan kérdezték tőlünk, hogy most a Bamako megváltozik? Más lesz? Csinálunk egy új Dakart? Nem csinálunk új Dakart. A szellemiséget mindenféleképpen megtartjuk, és az amatőr jelleget is. Nem akarunk egy új Dakart vinni Afrikába. Mindemellett természetesen a jótékonysági oldal is nagyon komoly szerepet kap továbbra is a Budapest Bamako életében. Hogy miért is van szükség bizonyos változtatásokra? Évről évre a Bamako több mint 50%-os növekedést ért el, és igazából ez már nem fenntartható a meglévő szervezettségi szinten. Sokkal nagyobb apparátust és szervezettséget igényel. Tömegek jelentek meg, amikkel igények is, és mindez azt jelenti, hogy a nullasszisztencia egy picit kezd háttérbe szorulni. Az igények... A jegyzeteim elrepültek, köszönöm szépen, nem lesz baj. 2-est kérem. Tehát az igények megjelenésével nekünk is több mindent kell adnunk, különböző szolgáltatásokat szeretnénk bevezetni. Stratégiai partnerséget építünk ki különböző szolgáltató cégekkel, ahogy tavaly is együttműködtünk a Sandlanderrel, idén is szeretnénk, illetve a jövőben is folytatni ezt, és a meglévő szolgáltatásaikat szeretnénk kibővíteni. Ez azt jelenti, hogy a nullasszisztencia helyett asszisztencia szolgáltatás is lesz a Bamako 2010. Mindezt a Sandlander fogja biztosítani, akiről ugye tudjuk, hogy a Palik Sport, az RTL Motorsportnak a háttere, úgyhogy várhatóan a Bamakón dakaros kamionok is megjelennek majd. Ezen felül fontos megemlíteni azt, hogy a szervezőcsapat egy pár pontot kiemelt, hogy mi az, amit még szeretnénk változtatni. A professzionális szervezésre azért van szükség, mert a tömegekkel és az igények megnövekedésével mindenféleképpen fontos, hogy a szervezettség a nagy tömeget minden irányból elérje. Tehát nekünk biztosítanunk kell a nagy tömegek átkelését. A nagy tömegek átkelését a határokon, segítenünk kell az üzemanyagellátásban, Afrikába megyünk minden évben, és ez ott elég nehézkes. Új szabályrendszert szeretnénk bevezetni. Erre azért van szükség, hogy egy jól látható és egy könnyen kezelhető kiértékeléssel álljanak a nevezők rajthoz. Pontosan tudják, hogy mi az, amire várhatnak, minden nap meglegyen a megfelelő kommunikáció, és mindenki tisztában legyen azzal, hogy éppen hogy áll.
Vannak kisebb pontok is, amiket szeretnénk mindenképpen erősíteni, ez a környezettudatosság. Szeretnénk, hogyha a környezetkímélő Bamakót építenénk, és természetesen a karitatív tevékenység koordinációját is szeretnénk erősíteni. Mindemellett valószínűleg szükség van egy etikai kódex bevezetésére is, amelyet szeretnénk a csapatokkal együtt kiépíteni. Ebben mindenféleképpen várjuk az ő segítségüket, javaslataikat, tanácsaikat. Szeretnénk, hogyha megmaradna a Bamako egy óriási kalandnak, és mindenki amit ki tud belőle venni, és kalandot tud magának szervezni, azt csinálja meg, és ehhez mi megfelelő alapot és hátteret fogunk nyújtani. Körülbelül ennyi, köszönöm szépen. Azt hirdettük meg, hogy egy 500 méteres sajtótájékoztató lesz, amennyiben van kérdés, akár egy kör, most figyelek. Smecskál Tamás, ezt az elődödet kérdezni, jól lenne figyelni, hogy elhangzott, hogy a volánt adtad át, és nem a kormányt. Neked is olyan nehéz volt megtalálni az utódodat, mint hogy jelenleg az új kormányfőt keresik? A válasz egyszerű, nem. Köszönjük szépen. Igen, a sajtóanyag kollégánknál, Varga Gábor Golyónál átvehető. Van benne fénykép, videóanyag, és a mai sajtótájékoztató kivonata. Igen, egy kicsit változtattunk a struktúrán, az eddigi túrában is szeretnénk többet nyújtani. Az új kategóriának a neve a kaland kategória. Itt olyan fajta feladatokat szeretnénk adni a versenyzőknek, vagyis az indulóknak, bocsánat, tehát a kalandoroknak, amit megoldhatnak, de igazából ez önálló tevékenység lesz. Ki fogjuk függeszteni majd az eredményeket, és mindenki a saját kalandjának a növelése érdekében igénybe veheti majd ezeket a feladatokat. Igen, a kérdés az volt, hogy megváltozik-e a kaland útvonal. Szeretnénk egy javasolt útvonalat készíteni, ahogy eddig a Bamakónak a szlogenje volt: bárki, bármivel, bárhogy. Ez még mindig bele kell, hogy férjen a Bamako kaland kategóriájába, de egy ajánlott útvonalat fogunk tenni. Mindemellett szigorítanunk kell azt is, hogy a különböző útvonalak között nem lehet átjárás. Ennek adminisztratív okai vannak,